Politikai, vallási és etnikai hovatartozástól függetlenül meg kell emlékezni a szörnyűségről, és a gyerekeinket megtanítani, hogy tisztelje a másik embert. Talán így elkerülhető, hogy ugyanazokat a hibákat kövessük el újra, meg újra a történelem során. Magyarországon összesen 450 000 magyar zsidó állampolgár esett a holokauszt áldozatául. A második világháborút és annak borzalmait, a holokausztot csak kevesen élték túl. Memento. A holokauszt a mi időnkben nem volt kérdés, majd inkább kérdésé válik. Mindenkit halva találtak, ebbe beletartozott az édesanyám is, aki utolsó pillanatban rám vetette magát. Tehát én voltam az egyetlen, aki életben maradt ebbe az épületbe. A holokauszban mégis van valami, ami minden más a 20. századi borzalomtól és talán világtörténelmi borzalomtól eltérővé teszi. Attól tartok, hogy ez sajnos soha nem lesz lejárt lemez, mert hogy az emberek mindig, ha nehéz helyzetbe kerülnek, akkor hajlamosak arra, hogy negatív ideológiáknak az áldozatául essenek, és mindig lesznek nehéz helyzetek a következő generációnak is. Csak két hatalomnak van jogában elítélni másokat ezen a világon. A Jóistennek és a bírónak. De mivel te nem vagy se Jóisten, se bíró, így neked és nekem semmi jogunk nincs másokat elítélni, és főleg más embercsoportokat. Mi testvérek vagyunk, összetartozunk, ezt is olyan mélyen szívünkbe írta a Jóisten, és jöhetnek egy-egy ilyen fagyos időszakok, mit tudom, mint a fasizmus, vagy ilyen, mikor az emberek egymással szembefordulnak, de én azt látom, hogy ezek az időszakok mindig szinte maguktól eltűnnek, elolvadnak, és az emberek újból felfedezik azokat az igazi értékeket, amik őket szívükbe van írva, amit mindannyian úgy is érzünk. Tehát mennyivel szebb békében, szeretetben élni, mint acsarkodni és háborozni. Sajnos az antiszemitizmus az olyan, mint a rák. Az terjed, és csak úgy lehet megállítani az antiszemitizmust, hogyha van education és kulturális exchange. Az volt egy szerencse abban a pillanatban, mikor hozzáfogta gépfegyverezni mindazokat, akik ott voltunk, és a legtöbbje beesett a Dunába, félig élve, félig halva. Én beestem szintén, nem is tudtam, hogy abban a pillanatban, hogy mit is csinálj az ember. Tél volt, január volt, és olyan hidegek voltak, tehát rögtön a vízbe vettem le a kabátomat, a nagy kabátomat, a csizmámat, ami volt. My message would be that we're all facing the same ordeal, and Europe has to stand fast on its values, and it's very important that we all together united face the situation and are all united against anti-Semitism and racism, and our hopes are in the youth, and we must definitely all face it together, and that's the only way on this path.
A történelem során nagyon sokan haltak meg, mert egyes emberek gyűlöletet szítottak és hirdettek. Ne feledjétek, hogy a sztálini diktatúra alatt is sok millióan haltak meg Oroszországban a gyűlölet miatt, akár csak a hitleri fasizmus következményeképp, amit sokan példaképpen láttak később maguk előtt szerte a világon. Az én családomból is több mint 50 embert gyilkoltak meg a holokausztban, többek között nagyapámat is, illetve hát a családból összesen édesanyám és a nagyanyám maradt meg. Out of the 900,000 Jews that lived in Hungary, 600,000 were murdered, including my father's parents and his 2 sisters. My father survived Mauthausen. A nagyapa nem tudott menni, és kiabálták, gyere, gyorsabban menjél te, mert gyorsabban, mert megöllek, meg lelőlek, és akkor belelőttek a lábába. Egy 14 év körüli fiatal nyilas gyerek, egész fiatal, és soha többet nem láttuk. Ott elvitték, és akkor csak a temetőbe találták meg. Like 6 million Jews, right, killed in the Holocaust. You've learned that, right? But what you may not know, that there were 5+ million non-Jews killed. Hopefully the young generation, they learn from the past what happened, you know. We shouldn't have racism, we shouldn't do that actually. It happened over and over again. We have it in the Middle East, you know. But I mean, people should see, they should study the past. Mondhatjuk akár azt is, hogy a gyűlölet olyan, mint a bomba. Mindent tönkretesz maga körül. A gyűlölet mechanikája olyan, hogy ellened is fordulhat a jövőben. Tudod, hogy a zsidókat csupán a származásuk miatt üldözték és írtották? Hallottad, hogy a Ku Klux Klán is ugyanezt tette a feketebőrű emberekkel? Vajon miért? Tudod a választ? Neked is tenned kell a gyűlölet és a kirekesztés ellen. Hiszen előfordulhat, hogy téged is azért fognak üldözni, kirekeszteni, csupán amilyen vagy. Összekötetésen keresztül sikerült Ausztriába átszöknünk, és télen hidegbe, december 2-án hóba, fönn a hegy tetején. Embereket ipari szinten táborokba gyűjtenek csak azért, hogy kiírtsák őket, erre nem nagyon van példa a történelemben. Az az illető, aki jelen pillanatban gyűlölködik, akkor mit szólna ahhoz, hogy az ő családját egyik nap reggel elkezdenének gyűlölni? Miért is torkollott a zsidóságnak a sorsa gyakorlatilag egy népírtásba? Mindenkinek meg kell érteni, hogy tennie kell a rasszizmus és kirekesztés ellen, és nem elméleteket gyártva, szélsőséges gyűlöletkeltő ideológiákra hallgatva antiszemitákká vagy akár fasisztákká válni. Nekünk fiataloknak tennünk kell a gyűlölet ellen. We emphasize the concept of never again because this is a lesson that is timeless, that students can always learn from, that unfortunately happens again and again. And until that is, there was I think a poll in the BBC asking if it's something that should be laid to rest, if we're finished talking about the Holocaust. And until the world has evolved to a point where we're living peacefully and that the lessons have been learned, it's something that cannot be overemphasized enough. It's something that we need to talk about and live with and create a better world for our future, for our children, for our grandchildren,
the rate we're going, it's not looking great. So we want to change that, and we know that our if anyone can do it, it's our students and the teens. Vannak emberek, akik a gyűlöletükkel másokat is megfertőznek, és képesek manipulálni a társadalom egyes csoportjait. Bűnbakot keresnek, pedig először talán a saját életükben kellene sikereket elérniük és rendet tenniük, csak utána osztani az észt másoknak. Kik ők, hogy más embereket elítélnek és megítélnek, ráadásul akár a kiirtásukkal fenyegetőznek? Nem lehet ma úgy élni, hogy nem figyelünk arra, hogy mi történik körülöttünk. Most ez a kirekesztés ez már tulajdonképpen nem divat a fiatalok között, tehát hogy illik megtanulni angolul, illik nem cigarettázni, tehát egy csomó olyan dolog van, amiket úgy vesztek le, tehát annyira kitágult a világ, hogy ez alapján szűrni az embereket, hogy éppen milyen a bőrszíne, azért ez egész egyszerűen hülyeség. Szerencsére a mai fiatalok többsége már nem vevő ezekre az eszmékre, hiszen ők világot szeretnének látni, és sokan idegen nyelveket beszélnek közülük. Kinyílt a világ számukra, és ebben nem fér bele a rasszizmus, az antiszemitizmus eszméje. Gondolkodtál már azon, hogy kicsinek tűnő gyűlöletből akár óriási indulatok, hatalmasra növő gyűlölet lehet, ami akár emberek kiirtásához is vezethet. One thing about that film is we are about everybody coming together, whether you're Christian, whether you're Jewish, whether you're white, or whether you're black. This is a community of humanity, and we have to remember that. So let's remember that, everybody, all right? For young people of all races to be respectful to one another. The reason being that at the end of the day, at one level, we're all human beings, regardless of race, regardless of creed, regardless of beliefs, regardless of our background. Nagyon fontos, hogy minden vallású ember összetartson és együtt dolgozzon a közért. Gyerek az abban nő fel, amit van egy olyan régi mondás a magyarok, hogy az anya tejjel szívja magába a gyűlöletet a gyerek, de ha az anyatejjel szívja magába a szeretetet és a megértést, és az, hogy nem számít, hogy ki milyen vallás, vagy milyen szín, vagy milyen származás, emberek vagyunk, és az sokkal fontosabb a jövőbe. I'm thinking is that it should never happen again. Please God, nobody should experience in their lives what I went through as a youngster. In one day, I lost my entire family. My mother was 36, a little sister 6 years old, and I was 16, and I'm the only survivor. And I've been in so many camps. I was in Auschwitz. I was in Hindenburg. I was liberated in Bergen-Belsen. And I just hope that the world should never forget, because I will always remember. Aki hittel él, az általában toleránsabb, elfogadóbb a mások iránt, más bőrszínű vagy elesettebb emberek iránt. Tehát ezt nem kell újra tanulni, hanem neveltetés, a szocializáció során is egy vallásos családban ez normális és egy alapgondolat. A tanulság ebből mind az, hogy a gyerekeknek az iskolákba már kiskoruktól kezdve meg kéne tanulják, hogy összetartsanak, segítsenek egymásnak, nem pedig irigykelni egymásra. Do you have a favorite football team? In that football team, is there any black
or any other race plays for that team. Do you? Yes, I think so. And every team has. And do you love that team? Yes. So say no to racism. And we have to remember that people could live together, and we could make a world of peace together. And that's why it's so important that we should learn it in schools and teach it to our students, so that when they grow up, they're able to give that feeling again of what the world had for us all the time. It's very important to keep this kind of tradition and to learn the history and then what happened in the past, and then to have the kind of cultural understanding, mutual understanding and trust. And for that, the base is the education and to learn the history of the past. Mindenkit kell emberileg tisztelni, és aki megérdemli, azt szeressük. És én azt üzenem, hogy tiszteletbe kell tartani mindenkit, mint egy embert. És mert nem tudhatod azt, hogy mikor kerülsz te egy olyan kategóriába, amikor tégedet fognak üldözni. Hát ugye volt olyan dolog, hogy a zsidókat üldözték, és mostan a keresztényeket üldözik a Közel-Keleten. It's very important for everyone to learn respect. Throughout history, we've seen where people look the other way or treat the other person different. We've seen the results. One perfect example is the Holocaust, and so many people look the other way or espouse some ideology that the result was many people being killed for no reason, only because of their religious differences. And it's very important to teach these in the schools today. Those people were considered lower class citizens, but they aren't anymore, and people should be taught in a nice way that it is wrong to say the N-word to a black man. It's not right to say things to Chinese or to Arabs, and it's wrong to say these things, and I think it's important to teach people. There is a zero tolerance of anti-Semitism, and any kind of discrimination is unacceptable. This is, and this has been, the policy of the Hungarian government, and this is my strong personal belief as well. We must continue to create a culture of zero tolerance and fight against any kind of a prejudice all over the world. There is no question about it that education is the key. Education, education, and finally, again, education. Very proud to join in the commemoration of Raoul Wallenberg on just a few days after his 100th, what would have been his 100th birthday. And I'm especially honored to have with us a guest tonight who will speak a little bit later, named Andrew Stevens, who has written a book. I think he's available on Amazon. It's quite remarkable. Rebel with a Cause. This beautiful man here is this man. He was a courier for Wallenberg, and therefore one of the righteous, who risked his life, as did Wallenberg, to save many thousands of people. And this, I'm not talking about the army, I'm talking about civilians, poor innocent civilians, okay? So if you add this up, what do you get? 11 million, right? I'm a teacher, incidentally, so you're going to see a lot of numbers, sketches, etc. I'm a math teacher. So 11 million people were killed between 1941 to 45, okay? 4 years. I know you think the war started in 39 in Europe, and it did, but the actual killings, mass killings, didn't start till about 41. That's when they started building the concentration camps and had some of them finished. You know, in those days you had a fireplace to heat the house, or to even cook. And there was a bucket of water next to the fireplace. That was there. And the reason that's important is because my mother's father, my grandfather, who incidentally kind of died first, he was just taken out on the street and shot.
he made a bucket for my mother with a false bottom. Okay, water on top, bottom was, so she put all her jewelry, diamonds, etc., those kind of valuables at the bottom, and it survived. Question of why never again? You know, we're living in a society, in a world at large, and very locally as well, where people tend to forget, and history repeats itself. And if we don't speak about it, and we don't go out, march forth, and go and conquer the world in a positive way, then we're bound to repeat all the barbaric acts that have come through our history. We must teach our children as well, otherwise they become indifferent. And then they too produce children and generations that don't understand, don't know, and they continue the same cycle of evil. We have to stop the evil where it is. We have to say never again, but more importantly, we have to do something about it, not just speak about it. We have to go out, be positive, do good, be good, and then everything else will fall into its place. Van még egy olyan lehetőség, amit mondjuk az arab államokban szoktak alkalmazni velük szemben. Hát ott általában ugye dögkutakban végzik, vagy az akasztófán. Cigánynak lenni bűn. Az erő tekintét, tiszteletet és rendet parancsol. Ezért mit fogunk kinyilvánítani a jövőbe ezekkel szemben? Csak is erőt! Féltem a gyerekeimet, féltem a saját életemet. Szomorúan konstatáltam azt, hogy ez még mindig számít, ez még mindig szempont, pedig már rég nem kellene, hogy az legyen. Én immunista vagyok egyébként, tehát ezekre a fajta, nem tudom, erre a fajta gondolkodásra teljesen immunis vagyok, és hát nyilvánvalóan a legfontosabb az az, hogy a gyerekeket már más irányba tereljük, és hogy ők már sokkal nyitottabb, egy sokkal nemzetközibb gondolkodást tanuljanak el, lássanak, és azt vigyék tovább. Én is roma származású vagyok, itt élek Borsodban, egy kis faluban. A szüleim mindig arra neveltek, hogy tiszteljek másokat, ők is így élnek. De látom, hogy ez nem elég, a roma származás egyben bélyeg is lehet valakin. Az ember alapvető vonásának tűnik, egyéntől függő mértékben, hogy más népekkel szemben hajlamosak vagyunk előítéleteket gyártani. Az előítéletesség durvább változata a rasszizmus, mely szerint az emberiség biológiai alapon értékbeli különbségekkel rendelkező csoportokra osztható. When I went to Auschwitz, I was one. I just want to tell you that when I arrived to Auschwitz-Birkenau, I was holding on to my little sister, who was 16 years old, whose picture, by the way, is at the end, enlarged at the end of the museum. And she was crying, asking me, where are our parents being taken, and are we going to be reunited with our parents? And of course I had no answers, so I walked over to one of the overseers. We called the overseers couples. And I asked her, do you know when we're going to be reunited with our parents? And she pointed to one of the chimneys which was blowing smoke and fire to the sky, and she said to me, are you blind? You don't see the chimney and the smoke and the fire? There goes your parents. And when you go through those chimneys, she said, you will be reunited. Tanuljunk a múltból, hogy többé ne történhessen meg. Please, as we look in the new year 2015, can we not teach our children
how to hate and how to see each other as different, but to be all embracing and caring and loving and nurturing, because that truly is the natural order of things. Send a message to the people. Everyone's been shocked by what's been going on in Paris, France. We want to keep the peace. We want to protest, but we also want to keep the peace. Je suis Charlie. News should be free and should be open. Please keep the faith, folks. Keep the peace, but also love your freedom, freedom of the press. Of course, a lot of things are happening now. This terrorism that we're seeing across the world is affecting everybody, but we have to be very, very strong. We have to salute the people who stand up against it, and we have to understand that anti-Semitism is a sign that the world is getting sick, and we have to stand against that. So I know I have a lot of friends in Budapest. I love you guys in Hungary, and I wish you all the best. Much, much love and peace. Embereket ölnek meg csupán a származásuk vagy gondolataik miatt. Szerencsére vannak azért emberek, civil szervezetek és kormányok, akik sokat tesznek vagy tehetnek a gyűlölet és a kirekesztés ellen. Te mit gondolsz arról, hogyha mondjuk egy fiú vagy egy lány összejön, és fél év múlva mondjuk egy gyertyafényes vacsora közepette elmesél a másiknak, hogy ő eszkimó, vagy zsidó, vagy cigány, vagy bármilyen, akkor mit fog az úriember tenni, vagy az a hölgy? Hát szerintem valószínű ugyanúgy fogja szeretni azt az embert, mert mint ember szereti, és nem az a lényeg, hogy ki milyen származású, vagy ki milyen bőrszínű. Szerinted? Nagyon jó lenne már végérvényesen bezárni a gyűlölet kapuit, ezért ti is gondoljátok végig, és tegyetek egy pozitív lépést ebbe az irányba. Ha egy fiatalt megnyertünk, akkor a világot nyertünk.